sajtótájékoztatón. Két témáról szeretnénk beszélni. Az első téma, a Jobbik megnyitotta Veszprémben az új irodáját, a második pedig ügydöntő népszavazást kezdeményez a Jobbik a bevándorlás kérdésében. Az első témáról én mondanék néhány gondolatot, a másodikról pedig Kepli Lajos, a Jobbik országgyűlési képviselője. Hát a közvéleménnyel a sajtó útján szeretnénk tudatni, hogy a Jobbik irodát váltott, és mostantól ezen az új helyen, a Kossuth utca 1 szám alatt tudjuk várni azokat a veszprémi, illetve veszprém környéki polgárokat, akik érdeklődést mutatnak a Jobbik iránt. Egyébként az országgyűlés hivatala finanszírozza ezt az irodát. Sokakban felmerült a kérdés, hogy honnan van a Jobbiknak ennyi pénze. Hát akkor itt most a sajton keresztül szeretnénk tudatni, hogy innen. Fogadóórákat fogunk itt tartani, sajtótájékoztatókat, illetve a lépcsőfordulóban kihelyezett postaládába várjuk azokat az észrevételeket, véleményeket, amelyekről úgy gondolják a Veszprémben élő polgárok, hogy fontos tudatniuk a Jobbikkal. A Jobbik veszprémi elnökét telefonon lehet elérni, időpontegyeztetés alkalmával tudunk itt találkozókat szervezni, illetve hát most már ez a Jobbik iroda méretében akkora, hogy kisebb rendezvényeket is ezen a helyszínen fogunk megtartani. Úgyhogy mi várunk mindenkit, akár országos ügyekben, akár a városügyeit érintően. Most ugye az aláírás gyűjtés folyik, amit a Fidesz már elkezdett. A Jobbik is fog csatlakozni az aláírás gyűjtéshez, és nyilván annak az egyik helyszíne ez az iroda lesz. Hát én nagyon röviden ennyit szerettem volna, és átadom a szót Kepli Lajosnak. Köszönöm szépen, én is köszöntök mindenkit. Annyit kiegészítésként a Judit által elmondottakhoz hozzátennék, hogy hivatalosan országgyűlési képviselői irodaként működik, hiszen az országgyűlési képviselőkről szóló törvény biztosít lehetőséget arra, hogy minden országgyűlési képviselő egy bizonyos havi keretet irodabérlésre fordítson, és ebből tart fel mindenki a egyéni képviselő a választókerületükben, a listáról bejutott képviselők egy tetszés szerinti helyen irodát vagy irodákat. És hát így juttattuk a megyei Jobbikot egy irodához itt a megyeszékhelyen, ahol most már egy megfelelő méretű helyen tudjuk fogadni azokat, akik érdeklődnek a pártunk iránt, illetve a különböző rendezvényeink, eseményeink iránt. A másik téma, amely miatt összehívtuk ezt a sajtótájékoztatót, az az, hogy tegnap tartott a Jobbik egy demonstrációt Budapesten, a Lőház utcában, az Európai Bizottság budapesti képviseleténél, az ügyben, hogy a migrációval kapcsolatos kvótákról kifejezzük a véleményünket. Talán nem mondunk vele újdonságot, hiszen az első pillanattól ez volt a Jobbik álláspontja, hogy nem kérünk a kvótákból és nem kérünk a bevándorlókból, a gazdasági bevándorlókból sem. Az elmúlt hétvégi párizsi események csak ráerősítettek arra, hogy ez egy tévút, ez nem egy járható út, amit az Európai Unió bevándorláspolitikája képvisel. Hiszen bár nem minden bevándorló terrorista, de a terroristák, mint most is kiderült, igenis bevándorlók, leszármazottai, akik képtelenek az adott kultúrába beilleszkedni. Ezért is kell elutasítanunk. A kvóta rendszert, és ezért is kell nemet mondanunk mindenféle olyan kezdeményezésre, amely szétosztaná az Európai Unióba érkezett menekülteket. És természetesen ez hozzátartozik az is, hogy a határainkat meg kell óvnunk, az Európai Unió külső határait, hogy ne érkezhessen így több illegális bevándorló Magyarország területén. Ezügyben népszavazás kezdeményezésére tettünk javaslatot, de ahhoz, hogy népszavazást lehessen kiírni egy Európai Uniót érintő kérdésben, ahhoz az alaptörvényt kell módosítani. Ezért felajánlottuk a Fidesznek, hogy partnerei lennénk ahhoz, hogy meglegyen a kétharmada egy ehhez szükséges alaptörvénymódosításban, és ha az alaptörvényt sikerül módosítani, akkor meg lehet tartani az ügydöntő népszavazást. Ez azt hiszem egy elég súlyos ügy, egy elég súlyos kérdés ahhoz, hogy egy ügydöntő népszavazással fejezzük ki Brüsszel felé azt a véleményünket, hogy Magyarország, a magyar emberek nem kérnek
bevándorlókból, és szeretnék a saját biztonságukat azáltal is garantálni, hogy nem akarnak gazdasági bevándorlókat, illegális bevándorlókat befogadni Magyarország területére. Ez a helyzet ugyanis csak most kezdődött el, a bevándorlási folyamatnak nincs vége. Ez elég hosszú ideig el fog még húzódni, vagy nem is látjuk egyelőre a végét, hiszen több olyanok, az országok instabilitása, az éghajlatváltozás, tehát különböző olyan indokok vannak, amelyek generálni fogják ezt a helyzetet. Akár Afrika belső részei felől, akár a közel-keleti térségből, hiszen egyre nagyobb lesz a népesség, egyre kevesebb a pénz és az élelem, és ez azt vizionálja, hogy nem 100 000-ével, hanem milliók vagy 10 millió fognak megindulni a következő években, és ezt nem csak mi vizionáljuk, hanem ezek nemzetközi kutatások mutatják ki ezeket a tényeket, hogy egy ilyen évszázad várható előttünk, ezért Magyarországnak és az Európai Unió is meg kell védenie a határait. Egyelőre úgy tűnik, hogy a Fidesz nem kíván a népszavazás eszközével érni. Azt gondolják, hogy elég ez az aláírásgyűjtés, amit ők most folytatnak, és amihez mi már egyébként az elején jeleztük, és Judit is elmondta az imént, hogy csatlakoztunk, és mi is gyűjtünk a kvóták ellen aláírásokat, de ezt önmagában, különösen még egyszer mondom, a hétvégi párizsi események után már ezt nem tartjuk elégségesnek, egy súlytalan dolognak tartjuk. Ennél jóval erősebb, radikálisabb lépésekre van szükség ahhoz, hogy Magyarországon ne következhessen be az, ami Párizsban bekövetkezett, és aminek a veszélye a biztonságpolitikai elemzők szerint is fennáll bárhol Európában jelen pillanatban. Tehát akkor jól vettem ki a szavaiból, akkor a Fidesz nem akar a törvényt módosítani? Se? A Fidesz nem akar a törvényt módosítani. Hát akkor nem akarja, hogy így a népszavazást legyen az ügyben. Nem akarja. Van erre indok? Álláspontot foglal el, én azt gondolom, bevándorlás kérdésében, hiszen azért a sajtóban megjelent, hogy a Szentgotthárdon egy 250 konténerből álló konténervárost akarnak kialakítani. Tehát egyrésztről megy a kommunikáció, hogy mindent megtesznek annak érdekében, hogy az aláíró gyűjtőévet, illetve azon szereplő aláírások súlyát hangoztassák, de ugyanakkor pedig ez a kettős politika azért most is látszik, hogy mi szükség van akkor mondjuk Szentgotthárdon egy ilyen létesítmény kialakítására. Ha valóban az a kormánynak a célja, hogy megakadályozza akár a visszatoloncolás folytán való letelepítést, akár más formában történet. Igazából azt látjuk, hogy a Fidesz még ebben a rendkívül súlyos nemzeti kérdés, sorskérdésben sem akar más pártokkal együttműködni. Ugye az elejétől azt mondjuk, hogy tegyük félre pártpolitikát, ez nemzeti ügy, nem pártpolitikai ügy. Ezért is átmondod az aláírásgyűjtés mellé is, bár még egyszer hogy gyenge eszköznek tartjuk. Viszont azért is jobb a Fidesznek, megmondom őszintén, az aláírásgyűjtés, mert az aláírásgyűjtő ívek lehetőséget biztosítanak nekik arra, hogy a úgynevezett kubatólistákat, tehát a választói szimpatizánsokról szóló adatbázisokat frissítsék, hiszen nem csak a név és az aláírás, hanem az egyéb személyes adatok megadására is van lehetőség, bár ez nem kötelező, de nyilván mindenkit erre ösztönöznek az aláírásgyűjtés során az aktivisták. Ez nekik politikai szempontból biztos, hogy rendkívül hasznos, bár kevésbé jogszerű történet, és hát a kommunikációban is azt látjuk, hogy kizárólagosan próbálják ezt a témát kisajátítani és a Fidesz egyértelmű sikereként beállítani. Joguk van megtenni, hiszen ők vannak a kormányon, de én azt gondolom, hogy felelősségteljesebben kellene ebben a súlyos ügyben hozzáállni, hiszen bár ezt jelen pillanatban kevesen gondolják még komoly veszélynek Magyarország számára, de ugyanolyan reális veszély szerintem, mint Európa bármely más nagyvárosában, hogy egy ilyen cselekmény bekövetkezhet, hiszen nem szabad elfeledkezni arról, hogy Magyarország volt az, aki lezárta a bevándorlók elől a határt, és más útvonalra kényszerültek, és ennek kapott is több fenyegetést Magyarország az iszlám állam részéről is akár. És ezt nemzetbiztonsági szempontból mindenképpen fokozottan figyelembe kell venni. Itt most tényleg félre kell tenni a pártpolitikát, és azt kell nézni, hogy Magyarország hosszú távon, még Európa hosszú távon egyáltalán megmaradjon. Mert azért ez is a kérdés, hogyha itt folyamatosan állandóan millió számra a muszlim vallású bevándorlók, akik egy más kultúrát képviselnek, egy más területről, földrészről érkeznek, és nem fognak ebbe az európai
keresztény nyugati civilizációba beilleszkedni, európai lakosság pedig fogy, akkor ez milyen folyamatokat fog törvényszerűen egy idő után előidézni, hogy kisebbségben lesznek a jelenlegi európai emberek a saját földrészükön. Ez nyilván nem cél. Sőt, ez egy mindenképpen elkerülendő cél.